Vaddisznók a városban ezen az éjszakai felvételen élelem után kutat ez a népes konda az utcán a házak kerítések közelében. Pécs vasasi város részében is gyakran találkoznak vaddisznókkal az ott élők, mondja a helyi képviselő. Itt például, ahol állunk, ez úgymond a vasasi falu közepének is tekinthető. Itt nem messze lakóépületektől bemennek. A házakhoz volt, hogy idősebb asszonyok nem tudtak hazamenni, mert ott állt a vaddisznó. A mögöttünk lévő dombról ereszkednek le a vaddisznók. A vadásztársaság is igyekszik mindent elkövetni. Több bejelentést is tettem mind a jegyző, mind a vadászkamara felé, mind a Hetényi Vadásztársaság fele, és nagyon konstruktívan helyszíni bejárást tartottak, tanácsadást adtak a helyieknek, hogyan erősítsék meg a kerítés, stb. Szerveztek már vadászatot lakott területen Pécsen, ahol sok vaddisznót láttak, de ezt nagyon bonyolult kivitelezni, mondja a képviselő. Hétvégén Vasas környékén járták az erdős területeket a vadászok, hogy kilőjenek az állományból néhány példányt. Most szombaton pedig megkeresésemre egy nagyszabású hajtást tartotta az illetékes vadásztársaság. Őszintén remélem, hogy eredménye is lett a dolognak, és talán kevesebb lesz az ilyen típusú bejelentés, meg hát nyugodtabban, biztonságosabban hazajöhetnek a helyiek. 15 vaddisznó és 4 gímszarvas került terítékre a vadászat után. A képviselő azt mondja, az állatok élőhelye szűkült le az emberek miatt. Ezért jönnek a városba a vadak élelem után kutatva. Sajnos ugye több magántulajdonos is lezárt olyan területeket, amit megvett ugye az erdőben, ami a vadak közlekedését addig biztosította, a vadak pedig megkeresik, és egy vaddisznó azért megtalálja. De az elmúlt időszakban rengeteg aranysakál bejelentést is kaptam, hogy az aranysakálok is itt garázdálkodnak a környéken. Ezért kapja 100 számra a bejelentéseket, mondja Berényi Zoltán. A vadkár elkerüléséhez a házak kerítéseit kell mindenképpen megerősíteni a szakemberek szerint. Fel kell szedni a lehullott gyümölcsöket, az ételmaradékokat úgy kell tárolni, hogy az állatok ne juthassanak hozzá.